Annyi közabán. Én is eszekedek. Gondoltam, hogy ezt írtad. Jó. Csácsogó vöcsök legyek, ha itt nincs valami, ahogy Lajos bácsi mondaná. Nem, csácsogó veréb. Csácsogó veréb legyek, ha itt nincs valami. Pedig nincs. Csácsogó veréb legyek, ha itt nincs valami. Valami fincsi. Csácsogó veréb. Csácsogó veréb. A figurákra nagyon vigyázzál, főleg a rabássára, fiam. Megja. Le fogsz esni, nekem ugyan tök mindegy. De végig írni fogod, mert kaptál 10 másodperceket, úgyhogy lökjed az ipart, fiam. Jó. Most már nem tart soká, ne izgulj. Szerintem is. Csácsogó veréb legyek, ha itt már nem nyertem. Na, sorba vagy, fiam, lépjél már. Oké. Na. Queen, take off. Aha. Hát eddig én is gondoltam, hogy te itt lépegetni fogsz. Csak itt nem láttam, hogy itt majd most mi lesz. És mindenkor nagyon könnyű. De nem. Na. Ja, hogy ezt akarod közbehúzni, bocsánat. What L, B, C, D, E, 6, Bishop, D, 3. Hát csácsogó veréb legyek, ha itt nincs valami. Igen, szerintem is. Csácsi, csácsi, csácsi. Csácsi, csácsi, csácsi. Csácsogó veréb legyek. Csácsi veréb. Csácsi veréb. Na, várj egy kicsit. Csácsogó veréb legyek, ha itt nincs valami. Szerintem hiába Istened. Ki fogsz kapni. Ja, nem fogod elfelejteni, hogy... Leírtad a lépésemet? Ja, nem. Queen, F5. Te jössz. Oké. Queen, D. Na, hát ezt reméltem, hogy ez megérkezik. Úgyis ki fogsz kapni, minek dolgozol. Bekövetkezik. Akkor adok egy cseki bébit. Vannak itt figurák, szívem. Vannak itt figuszok vannak. Figuszok jönnek, mennek. So, 7. Anya szintje a csörgőből. Csácsogó veréb legyek, ha itt nincs valami.
amit akarsz. Értem. Hát majd most mindjárt. Mindjárt. És akkor itt azt hiszem, hogy most már csak véget ér a parti. Mert te még látsz valamit, szívem? Látszik még valami? Látszik még valami? Csácsogó kis veréb.